Állatos mindenkinek, újra én vagyok, Rajci, és ma különlegességként újra matricákat kaptam, de most nem a Skull Candy-től, hanem pillanat, a Pepperskate-től, és a Pepperskate-től most. Berakom megint a kamerát, most azt kell mondani. Lehetőleg ne sérüljön a boríték, meg a benne lévő tartalom. A menet az csak annyi volt, hogy írtam egy e-mailt a Pepperskate Hungary-nek, és kaptam matricákat. Nézzük, van benne valami, hát más nem nagyon. Na, hát kaptam jó párat. Pillanat, már is mutatom miért, és milyen fajtájút sikerült így kapnom. Pillanat, csak itt rendelkezek. Na, ilyeneket sikerült kapnom. Piros, akkor van a rózsaszín, van a fehér, van akkor ilyen feketés, van zöld, van akkor ilyen rózsaszín fehér, van zöld fekete, sárga fekete, illetve piros fehér. Na, hát most ennyit kaptam most hogy rakjam, hogy látszódjon. Ennyit kaptam most a Pepperskate Hungary-től, de hogyha lesz megint valami ingyen matrica cucc, akkor én egyből fogok szólni. Igazából vagy ezen a héten, vagy jövő héten, de számítani lehet a Skull Candy, illetve Drift After Dark matricákra a Bombastic-től. Most ezek vannak még vissza, aztán majd újra belendülök a területre újabb videóval. Na, hát én ennyi lettem volna, aztán